Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést hozok. Ismét van egy olyan párunk, akik jelenleg együtt élnek, és az a pár, akik jelenleg külön vannak, de közöttük megvan az energiakapocs, és természetesen a középső személy az, aki mind a két párban érdekelt, és lássunk is hozzá, nézzük azt, hogy mi a helyzet jelenleg a kapcsolatokban, egyikben, másikban, és úgy csináljuk, hogy mind a két kapcsolatra 2 kérek a férfi részéről, és 2 a nő részéről, és a középső személy, amennyiben nem férfi, hanem nő, akkor kérlek, cseréld meg mindent úgy, ahogyan az a te esetedben van. Itt így fogom, ahogy a lapok mutatják, férfinek és nőnek nevezni. Kérlek, ezt téged ne zavarjon. Jó, akkor lássuk, hogy az együtt élő párosnak mi a jelenlegi helyzete, mi a köztük lévő kapcsolat, mit lehet tudni arról, és 2 kérnék szépen a férfi részéről, aki a középső személy, hogy ő hogy látja a kapcsolatukat jelenleg, és 2 a nő részéről, akik együtt élnek abban a kapcsolatban. Kijött a férfi részéről a remény és az ellenség. Ebből azt látom, hogy ő úgy érzékeli ezt a kapcsolatot, hogy minden, ami valaha reménye volt, vagy most reménye van ebben a kapcsolatban, azt mindig valaki megfúrja, valaki beleköt, mindig van valaki, aki elrontja a legszebb dolgot is benne, a legegyszerűbb dolgot is képesek rosszá, negatívvá fordítani. Szóval mindig jön valaki. Ez a valaki szerintem lehetséges az, hogy valamelyik családtag, vagy valamelyik barát, ismerős, tehát bárki lehet, gyerek. A lényeg az, hogy valaki úgy érzi, hogy vagy úgy látja ezt a kapcsolatot, hogy itt semmi nem tud jól működni, semmi nem tud a tervek szerint haladni, mert mindig közbe jön valami. De lássunk akkor plusz információt erre, és kérnék szépen akkor a reményre plusz kiegészítő információt, hogy mit tudhatunk meg. Mi az, amit ő... Igen, és az ellenségre is kérnék még. A reményre kijött a levél és a váratlan öröm, az ellenségre pedig a hűség és a kevés pénz. És itt a levél és a váratlan öröm az azt jelenti, hogy amikor felcsillan a remény arra, hogy na végre, akkor tudunk normálisan beszélni, na végre, akkor meg tudjuk beszélni a dolgokat, na végre, akkor itt közösen tudunk előbbre haladni. Hát nem. Hát nem, mert a hűség és a kevés pénzzel és a váratlan örömmel olyan dolgok jönnek közbe, hogy minden, amit megbeszéltek, az a visszájára fordul. Tehát, hogy ő úgy érzi, hogy itt semmit nem lehet megbeszélni, semmit nem lehet eltervezni, még a holnapi napot sem, mert holnap reggelre például felkelünk, és már nem úgy kell vinni mondjuk a gyereket az iskolába, mint ahogy ma megbeszéltük, hanem
hanem egészen másképp. De bármiről lehet szó, tehát itt az a lényeg, hogy ő úgy látja, hogy ebben a kapcsolatban semmit nem lehet tervezni, és semmi jóra nem lehet számítani, mert minden tönkre megy benne. És akkor lássuk, a nő részéről kijött a pénz és a betegség, és ő úgy látja ebben a kapcsolatban, hogy itt nagy bajok vannak az anyagiakkal. Hogy itt mindjárt már rákérdezünk, hogy ez konkrétan mit jelent, de én úgy érzem, hogy ő neki a legnagyobb probléma ebben a kapcsolatban az anyagiakhoz fűződik. Míg a férfi részéről az jön ki, hogy ő neki tervei, vágyai, elképzelései lennének, hogy hogyan éljenek együtt, hogyan csinálják a dolgokat. A női fél az szimplán csak az anyagi dolgokkal foglalkozik, az ő erre a kapcsolatra azt vetíti rá, tehát ő neki semmi érzelmekkel összefüggő meglátása pillanatnyilag nincs, de akkor kérünk információt a pénzre, plusz információt kérnék a pénzre, és a betegségre is. A pénzre kijött a gondolat és a ház, a betegségre pedig az örvendezés és a szerelem. A gondolat és a ház az ugye egyértelműen azt a vonulatot viszi tovább, amit mondtam, hogy ő neki az anyagiak körül járnak a gondolatai, azaz, ami ő úgy érez pillanatnyilag, hogy nincs elég, hogy nincs annyi, amennyire ő neki szüksége lenne, ő kevesli azt, ami van, és ezen ő nagyon sokat gondolkodik. Ugyanakkor a másik oldalon ugye megjelent az örvendezés és a szerelem, ami a betegséggel együtt azt jelenti, hogy az érzések igazából, amit a szerelem lapja képvisel, itt nagyon is távolságtartóak, nagyon is betegek tulajdonképpen. Tehát nem egy olyan érzelmekről van itt szó, ahol két ember együtt él, és akkor jól érzik magukat egymással, hanem itt egy olyan érzelem van, hát megint csak azt tudom mondani, tehát aminek az alapja tulajdonképpen nem egy lelki kapcsolódás, hanem a pénz, a vagyon, és amely igazából a földi ilyen kézzelfogható világnak az érzelme. Tehát, hogy amikor a pénzt szeretjük, az nem ugyanaz a szeretet, mondjuk, mint amikor a szerelmünket vagy a gyerekünket szeretjük. Tehát így tudnám ezt így külön érzékeltetni, ezt a két fajta szeretetet. Mindegyik az, de tehát nincsen rá külön szavunk, inkább így mondom, de érzésvilágban egy teljesen más minőséget képvisel ez. És a nő részéről ez az anyagiak szintű érzelmek jelennek meg. Az örvendezéssel együtt ez a két lap, ez ilyen elég távolságtartó szerelmet jelent, illetve egyes esetekben itt azért a negyediknek a személye is akár szóba jöhet, tehát hogy itt van valaki az ő részéről is. De ez csak keveseknél lehetséges. Inkább azt gondolnám, hogy az anyagi sík szeretetéhez tartozik ez az érzelem. És akkor lássuk azt a párosnak a jelenlegi kapcsolati helyzetét, akik nem élnek együtt. Kettőt kérek a férfi részéről, aki a középső személy, és még egyet. És kettőt kérek a nő részéről,
Ó, de érdekesek ezek a lapok. Nagyon tükrözik egymást, úgy látom. Mert a férfi részéről kijött az örvendezés és a hamisság. És ebből nekem az jön, hogy ő azt, azt tapasztalja erről a kapcsolatról, hogy jó ez így, hogy távol vannak egymástól, jó ez így, hogy nincsenek együtt, ez így pont jól működik, hiszen ő, mint látjuk, azzal a kapcsolattal próbálna foglalkozni, ahol ő jelenleg él. Mert ott vannak a reményei, amik ugyan nem teljesülnek, de oda teszi a reményeket, és ezért a másik kapcsolatról meg úgy gondolja, vagy úgy tapasztalja meg, hogy jó ez így, ahogy van. Igen ám, de ott a hamisság, és ez jelenti a jól van ez így, hogy hát ez nem biztos. Sőt, hogy kinek hazudik, magának, vagy mindenki másnak, ezre rákérdezünk most. Kérünk szépen plusz információt arról, egyrészt az örvendezésről. Még egyet. Igen, és a hamisságra is kérnék szépen plusz információt. Hát ez az. Erre gondoltam én, amikor azt kérdeztem, hogy vajon kinek hazudik, magának vagy másnak is, mert ugye az örvendezésre kijött az állandóság és az özvegyasszony, a hamisságra pedig a vágy és a gyermek. Nálam ilyen esetben, amikor kint van a női személy jelölő, akkor a saját magát jelenti az özvegyasszony megjelenése. Tehát azt látom, hogy ő hazudik a hamisság lapjait, hazudik a párjának is, és hazudik magának is, mert ott meg kijött a vágy és a gyermek. Tehát, hogy ő nagyon vágyna arra, hogy ez a kapcsolat megújuljon, nagyon vágyna arra, hogy egy új szakasz induljon el, új fejezet induljon el ebben a kapcsolatban, és ugye a hamissággal pedig pont azt mondja, hogy nem jól van ez így minden, de valahol a tudata mélyén ő pontosan tudja ezt, hogy ő tulajdonképpen nem mond igazat senkinek sem, feltételezem a női párjának sem mondja el azt, hogy ő mire vágyik, hiszen még magának sem ismeri be ezeket a vágyakat, mert még magát is áltatja azzal, hogy ő neki ott kell lenni. Na ez az, amikor magamat is áltatom azzal, hogy jól vannak így a dolgok, amikor a hitrendszerek eluralnak, amikor azt gondolom, hogy nekem kutya kötelességem kitartani abban a kapcsolatban, mert, és pont, mindenkinek az jön, amit ő gondol, de valamiért ő azt gondolja, hogy ő neki oda kell tenni az energiát, és ide pedig nem tesz energiát. És ez látszik is a női részről, hiszen nála a betegség és az ellenség lapja jött ki. Érdekes, hogy itt is megjelent a betegség, de itt azt látom, hogy itt az a női pár, akivel nem él együtt ez a középső személy, talán kicsit túlzásba esik az ellenségkép kereséssel. Talán kicsit túlságosan azt gondolja, hogy a középső személynek a másik párja az, aki megakadályozza ezt a az ő kapcsolatuknak a közeledést, a találkozást, az, hogy felé forduljon a férfi. És itt én inkább azt érzem, hogy ez egy ilyen bűnbakkereső szint már, hogy valaki mást akarunk okolni azért, mert mondjuk nem jön ez a középső személy felénk, vagy legalábbis nem úgy, ahogy szeretnénk. És kérnék szépen erre kifejtőset, azt akartam mondani, de akkor még plusz információt a betegségre és az ellenségre is.
És még a betegségre ez a veszekedés itt, és a szomorúság, a szerencsétlenségre pedig A betegségre kijött a bosszúság és a levél. Lehetségesnek tartom, hogy ezt a gondolatát, hogy a középső személy valaki más által van hátráltatva, valaki más miatt van az, hogy nem úgy viselkedik ezen a nővel, tehát a harmadik személlyel, mint ahogy a harmadik személy azt szeretné, ezért mondjuk valaki mást okol. De itt látszik, hogy ezt olyan, mintha el is mondaná időnként, vagy beszélnének róla, vagy az alapján gondolja ezt, hogy mondjuk a középső személy mit mond neki, és emiatt a harmadik személyben nagyon sok belső bosszankodást és negatív gondolatokat gerjeszt, mondjuk a jelenlegi társával kapcsolatban, vagy az anyóssal, vagy a gyerekekkel, vagy mindegy, akit ő úgy gondolja, hogy akadályozza ennek a kapcsolatnak az előrehaladását. Ugyanakkor az ellenségre kijött a szerencsétlenség, a kevés pénz, a gondolat és a hűség. És én ezt így összefüggést látok itt a bosszúság és a levéllel, tehát, hogy én azt gondolom, hogy a harmadik személy túl sokat gondol arra, hogy ez a középső személy mennyire elkötelezett, és ezért van itt. Tehát itt most én nagyon érzem azt, hogy a harmadik személy részéről itt nagyon erős a bűnbakkeresés. Talán nem akar szembesülni azzal, hogy ez a középső személy igazából nem akar vele lenni. Tehát nem akarja a harmadik személy elismerni, hogy a középső személy még a jelenlegi kapcsolata felé fókuszál. Egyszerűen nem akar tudomást venni róla, elhiszi, mert lehet, hogy mondja a középső személy, hogy nem, meg elmondja, hogy otthon milyen problémák vannak, de nem azért mondja el, mert hogy ő a harmadik személytől megoldást vár. Egyszerűen csak elmondja, mert valakinek el kell mondani, és akkor ő elmondja. És én itt most nagyon ezt érzem, hogy a középső személy, ő nincsen neki más szándéka, hogyha ilyenekről beszél. Jó, hát ez a jelenlegi helyzet elég beszédes volt most így, de akkor meglátjuk, hogy gondolnak egymásra ezek a párok. Amikor egymásra gondolnak, akkor hogyan gondol egyik a másikra, és akkor megint 2-2 lapot kérek. Először arra a párnál nézzük meg, akik együtt élnek pillanatnyilag. Tehát az együtt élő páros férfi tagjára, vagy itt férfivel jelölt középső személynek a gondolatai, hogyan gondol ő a vele együtt élő társára, párjára. Hogyan gondol ő? És hogyan gondol a párja, a férfira, a középső személyre? Kijött a férfi részéről a váratlan öröm és a pénz. Ez a középső személy, ő úgy gondol a jelenlegi párjára, mint aki
hát hozza a családba, vagy abba a párkapcsolatba a pozitívumot, a bőséget. Aki képes időnként megújulni, és váratlan dolgokat cselekedni, és ebből mindig olyan jól jönnek ki. De az is lehet, hogy arra gondol más esetben, hogy a párjának csak a pénz fontos. És itt most 2 vonalat érzek, tehát az egyik esetben határozottan azt érzem, hogy így felnéz rá, vagy ilyen jó karmával rendelkező egyén, aki úgy vonzza a pénzt a családnak. A másik esetben pedig azt érzem, hogy úgy gondolja, hogy az ő jelenlegi társa, hát az úgymond pénzfókuszú, anyagias, mondjuk így. De akkor rákérdezünk, hogy milyen bővebb információt kaphatunk. Először a váratlan örömre kérnék. És a pénzre is kérnék szépen még plusz információt. A váratlan örömre kijött az örvendezés, a halál és a látogatás, az meg csak úgy leesett. Az úgy kikívánkozott nagyon. És ebből azt gondolom, hogy itt van kettejük között egy ilyen, és akkor ez az A verziót, amit az előbb mondtam, tehát azt a verziót erősíti, hogy van kettejük között egy olyan jól el vagyunk egymással dolog, ami valahogy megváltozott a harmadik személynek a színre lépésével, de ettől még mindig jól vannak. És lehetséges, itt most annyiban árnyalja nekem ezt a dolgot, hogy lehetséges, hogy az a verzió, hogy jól sáfárkodott a jelenlegi párja a pénzükkel, vagy a vagyonnal, az a múlt, és addig tartott, ameddig a harmadik személy meg nem jelent, mert onnantól kezdve ez így átalakult, megváltozott. És itt a pénzre kijött a katonatiszt és a szerelem, mert itt ez azt mutatja, hogy ez mutatja azt tulajdonképpen, hogy megváltoztak a dolgok, megváltoztak az érzelmi hozzáállások ehhez, mind a kettejüké. És ez mondjuk abban arra az esetre is érvényes, amikor ugye azt mondtam, hogy anyagias a partnere, tehát hogy azt gondolja, hogy az ő partnere anyagias, ott is azt jelenti ezek a lapok, hogy a harmadik személynek a belépésével egyfajta érzelmi távolságtartás költözött az ő kapcsolatukba. Ugye már az előbb is megjelent ez, ott az örvendezés és a szerelem lapjával a nő részéről. Tehát itt a férfi is ezt érzékeli, amikor a gondolataiban erre gondol. És a nő részéről kijött a gondolat és az állandóság. És az azt jelenti, hogy azt gondolja a nő, hogy a középső személy az mindig gondolkodik, valamint mindig agyal, és ezt így nem pozitív értelemben érzem, hanem azt, hogy mintha sántikálna valamiben. Tehát mindig valami rosszon töri a fejét, vagy biztos valami becsapáson töri a fejét, tehát hogy így érzem én ezt most, hogy ő ilyen értelemben gondolja ezt, hogy állandóan gondolkodik. De kérek rá plusz információt először a gondolatra, és még egyet. No. Hogy fordult meg, és mikor vajon. És az állandóságra is kérnék szépen.
kijött a gondolatra a ház, és megfordulva az utazás. Úgyhogy én nem nagyon, szóval egyáltalán nem szoktam használni fordított kártyát, de azt gondolom, hogy eznek az a jelentősége, hogy azt gondolja a női fél a középső szeméről, hogy azért gondolkodik állandóan, mert el szeretne költözni, de nem költözik el. És ott az állandóságra kijött a bosszúság és a hűség, és azért nem költözik el a bosszúság és hűséggel, mert nem tud magában dűlőre jutni ez az együtt élő kapcsolat felé az elköteleződésében. Tehát, hogy ő úgy gondolja ez a középső személy, hogy neki itt kell lenni, ugye az előbb is már ez kijött, és most a nő gondolataiban megint itt van, hogy azért gondolkodik ez a férfi, mert költözne szíve szerint, de mégis nagyon sokat vívódik ezen, és küzd magával, hogy hogyan tudja ezt megtenni. Hát, lássuk akkor azt a párost, akik nincsenek együtt, hogy ők hogy gondolnak egymásra. 2 kérek a középső személy részéről, hogy gondol a női párjára, hogy gondol ő itt a 3. személyre, a női párjára, és még egyet. És bocsánat, meg kell kevernem, nem tudom miért. Meg kell kevernem a lapot. És a 3. személy, a női fél, hogy gondol a középső személyre. Húha! A középső személy részéről kijött a szerencse és az utazás. Na, ugye, mondom én, ezek nagyon érzékelik ezeket az energiákat, úgy látom, valamilyen szinten össze vannak hangolódva, lehet, hogy már nagyon régóta vannak együtt, vagy lehet, hogy köztük van valamilyen olyan kapcsolódás, energiakapcsolódás, ami miatt mondjuk lehetséges, hogy nem tudnak szétválni, mert ez az energiakapocs összeköti őket, ami nem azt jelenti, hogy nem lehetne elvágni, de annak feltételei vannak, és nem tudják teljesíteni, addig nem tudják elvágni. Mert hogy kijött az utazás, tehát jól érzi az a nő, hogy a férfinak a költözés jár az agyában, a középső személynek jól érzi, mert a középső személy azt gondolja a 3. személlyel, tehát ott a nővel kapcsolatosan, hogy egy nagyon szerencsés találkozás volt ez az ő találkozásuk. Nagyon-nagyon pozitívan gondol erre a 3. személyre, sőt, azt gondolja, hogy az ő találkozásuk tulajdonképpen a sors, az élet vezette őket egymáshoz, olyan, mint hogyha azt gondolná, hogy mindig is ilyenre vágyott volna, és egyszerűen megkapta a kívánságát, teljesült a kívánsága, és ő ezt érzi itt a 3. nő, vagy a 3. személlyel kapcsolatosan, de rákérdezünk, hogy mit jelent itt, milyen információt kaphatunk. Először a szerencsére kérdezünk rá, hogy mi az, ami. És a utazásra is kérnénk szépen, hogy hova utazna, hogyan. És még mitől. A szerencsére kijött a hűség és a levél, és az jött, miközben leraktam ezt, hogy azért érzi, hogy ez ilyen sorsszerű, és hogy szerencsés ezzel a nővel kapcsolatosan, mert hogy ő olyan kitartónak érzi ezt a párját, mind amikor beszélnek, akkor is, de egyébként, hogy szavatartó, most ez a szó jön, hogy szavatartó,
nem az, hogy állandóan valami más történik, mint amit megbeszélünk. Ugye az előbb ott jött ki, hogy a másik társával, hogy ott állandóan felborulnak a dolgok, hogy ott nem lehet semmit előre tervezni, és itt pedig így a hűség és a levéllel kapcsolatosan pedig az jön, hogy ez a harmadik személy pont az ellenkezője. Ha ő vele megbeszél valamit, akkor az úgy van, és a múlt héten is úgy volt, és egy hónappal ezelőtt is úgy volt, és nem az van, hogy már másnapra meggondolja magát, hanem mindig ugyanúgy áll hozzá, áll a dolgokhoz. Az utazásra pedig kijött a házasság, a féltékenység és az üzenet, és ugye azt kérdeztem, hogy hová utazna, tehát ő menne bele ebbe a kapcsolatba, és itt most a nőt érezném. Tehát, hogy azt gondolja, amikor rágondol, hogy a párja az nagyon szeretne elköteleződni felé, a középső személy felé, de ezt mondjuk ki is fejezi, amikor ők beszélgetnek. A félelmeinek hangot ad a beszélgetéseik során, hogy nem lesz ő közöttük már párkapcsolat, meg váljon el, azért, bocsánat, tehát azért ilyet a másiknak talán nem biztos, hogy ha ilyet mondunk, akkor az örül neki. Ezeket az ilyen utasításszerű dolgokat, az nem biztos, hogy értékelik ezek a középső személyek, akik, mint látjuk, még nincsenek is igazából erre elkötelezve, függetlenül attól, hogy megállapította, hogy ez a harmadik személy, ez egy tündér, ez egy nagyon aranyos, teljesen más, mint amit ő eddig megtapasztalt. Na és akkor, ami már mondtam, hogy amit ő megtapasztalt, az az ő komfortzónája. És a komfortzónáját hát nem szívesen hagyja el az ember. És bár azt vallom most, hogy de azért azt el lehet, kérlek gondoljatok magatokra, hogyha azt mondanák nektek most, hogy pakoljatok össze, és akkor menjetek és kezdjetek holnap egy teljesen új életet, egy teljesen más helyen, teljesen új barátokkal, teljesen új mindennel, akkor ez könnyű volna el számotokra. Illetve ami még van, hogy a nők részéről azért tényleg könnyebb. Azt tapasztaltam, hogy a nők könnyebben elvárnak, könnyebben jutnak arra az álláspontra, hogy akkor jó, ez már nem éri meg nekem, tehát ezbe többet teszek bele, mint amennyit itt ebből valaha is kapni fogok, tehát ők könnyebben eljutnak ide, szóval, hogyha nektek mondjuk nehéz lenne ezt a döntést meghozni, akkor háromszorozzátok meg, és a férfinak mondjuk annyira nehéz. Így körülbelül ezek az arányokat tapasztaltam én, hogy ők így élik meg ezeket a dolgokat. Mert ugye a harmadik személy részéről a halál és a bíró jött ki. Tehát ez egy ilyen felszólító, egy felkiáltó jel nekem, a halál és a bíró, hogy változzál meg, döntsél már. Ez a kettő. Ez a két lap nekem ezt jelenti, és ezért mondtam itt az előbb, hogy ugye a kiegészítő információknál is az jött, hogy mint hogyha beszélne erről, hogy nem fognak ők együtt lenni, és ez nekem a kettő nagyon összefügg, hogy a férfi hogyan látja, de rákérek akkor a halálnapra a kettőt, kiegészítésként. Még egyet az ellenségre. És a bíróra is kérek kettőt.
Kijött a halálra az özvegyember, az ellenség, és kiesett megint a hamisság, teljesen máshonnan, pedig fogom a kártyát. És ugye ez azt gondolja, hogy ugye a harmadik személyről beszélek, hogy ő a férfival kapcsolatosan változik lelkileg, és hogy a lelki átalakulását, a lelki változást is megakadályozzák az ellenségek, ugyanakkor pedig hazudik is neki, tehát ezt is gondolja a férfiról, hogy hazudik is a férfi neki, gyakran előfordul, vagy nem mond igazat, vagy csak úgy érzi ez a harmadik fél, hogy nem mond igazat. A bírónál pedig kijött a pénz, a bosszúság, a szerencsétlenség és az özvegyférfi, és itt pedig azt érzékelem, mint hogyha itt ők arról beszéltek volna már így a középső személlyel, hogy az anyagiak miatt vannak problémák, lehet, hogy ezzel védekezik a középső személy, hogy most így nem lehet az anyagiak miatt változtatni, és hogy ez miatt sok problémája van, meg veszekedése van, és hogy ő emiatt magányos is, de és ő szeretne, és ő sajnáltatja magát, tehát itt én nekem ebből inkább ez jön, és ezt mondjuk a harmadik személy be is veszi. Tehát itt konkrétan így gondol a férfira, ezzel a sajnálattal, hogy szegény ember, mit kell neki kiállnia, és én teljesen egyet is értek, hogy tényleg sok mindent kell kiállni a szegény embernek, de nem pillanatnyilag ő még nem döntött, hogy mit szeretne. Tehát ő maga sincs tisztában, úgy látom. Legalábbis gondolatai szinten biztosan nincs tisztában azzal, hogy ő hol és mit szeretne. Talán inkább úgy jellemezném ezt a gondolati síkot, hogy kezdi látni, a középső személy kezdi látni mindegyik kapcsolatban az előnyöket és a hátrányokat, a jó és rossz dolgokat. Tehát amíg például a harmadik személynél tartunk, megállapítja, hogy ő egy tündér, egy teljesen más, mint az eddigi, ugyanakkor meg ott látja benne azt az erőszakosságot is, hogy ő azt akarja, hogy így legyen, meg úgy legyen, meg amúgy legyen, és akkor a harmadik személy az pedig nem úgy kér, hogy a férfi lovagnak érezhesse magát, a középső személy, tehát hogy, vagy ha mondjuk nő, akkor hogy ő kegyet tudjon gyakorolni. Tehát nem kéri, hogy őt a harmadik személy, vagy a középső személy a harmadik személynek valami adhasson, hanem követeli a harmadik személy. Tehát így értem én azt, hogy a férfi például így látja ezt a kapcsolódást, hiába látja a szép jót benne, és hiába imádja azt, hogy ilyen állapot is létezik, és ez az, amit ő szeretne. Amikor ezt követelik tőle, hogy ezt ő csináljon ezt meg azt, ez visszarántja őt abba, hogy akkor maradjunk a biztos ismert dolgokba, ott legalább tudom, hogy holnap is fejmosást kapok, de legalább tudom, hogy mire számíthatok, de itt, hogyha ő ilyen angyal és egyébként ilyen öldög követelődző, akkor ki tudja, mire számíthatok. Tehát ilyen belső vívódásokat is megélhet ez a férfi, vagy hát ez a középső személy. Jó, azért, hogy nyújtom ennyire, mert most ennyi minden jön ezzel kapcsolatban, és fontosnak tartom, hogy el is mondjam mindazt, ami így jön. Most megnézzük akkor, hogy éreznek egymás iránt ezek a párok. A pár tagjai hogyan érez egymás iránt, először megint az, akik együtt élnek, az ő érzéseiket kérdezem meg, tehát
Az együtt élő párnak a középső személye hogy érez az ő párja iránt? Az együtt élő pár középső személye. Az ottan. És a párja hogyan érez a középső iránt? Hát a középső személy részéről kijött a tolvaj és a lelkész, és úgy érzi, hogy elveszett közöttük a lelki kapcsolódás. Tehát a középső személy teljesen tisztán érzékeli most már, hogy nincs közöttük semmilyen lelki kapcsolat. Eltűnt, ellopták. És rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg erről bővebbet. Tolvajnál még egyet. És a lelkészre is kérnék még. Kijött a tolvajnál a váratlan öröm és az üzenet, és a lelkészre pedig kijött a hűség és a házasság lapja, és ebből most az jön nekem, hogy az a spontán beszélgetések, azok a spontán, igen, leülünk egymással, csak úgy beszélünk otthon, hogy megbeszéljük a dolgokat, hogy mit gondolunk, vagy mi történt a nap során, tehát hogy ezek eltűntek. Egyszerűen nem működnek már, és a hűség és a házasság a lelkészre ez jött ki, tehát hogy ebből pedig azt érzi ő, hogy csak a kötelesség az elköteleződés miatt, ahol ugye tényleges házasságról van szó, akkor a házassági hűség, vagy kötelezettség, vagy ígéret az, ami egybe tartja őket, ha nem, akkor pedig valamilyen másfajta ígéret, vagy valamilyen másfajta fogadalom, mondjuk így, tartja őket egybe. És ez a másfajta fogadalom az olyasmire gondolok én például, hogy most amikor udvarol egy férfi, és van ilyen, és lehet, hogy ti is megtapasztaltátok, tehát amikor úgy udvarol egy férfi, van olyan típus, aki azt mondja, hogy szeretlek, és mindig is szeretni foglak. És te nyugodjál ebbe meg. Tehát valami hasonló ilyesmit mond, hát régebben főleg, még azzal a céllal is mondott ilyeneket, hogy ágyba vigyen valakit, megkérte a kezét is, mondjuk csak hogy sikerüljön neki ágyba vinni, és olyankor ilyen ígéretek is elhangozhattak. Ez viszont ugyanolyan ígéret, mint hogyha komolyan gondolta volna, és ezt valahol mélyen a férfi érzi. És ez az egyik, ami őt például pillanatnyilag nem tudja innen elrángatni senki és semmi, mert köti ez az ígéret. Addig, amíg ezt ő rá nem jön, hogy ezt ő neki vissza kell vonni, vagy valahogyan úgy kell módosítania, hogy az már teljesült, ami miatt azt akkor, ahogy mondta, akkor ez nagyon-nagyon erős kapcsolódás, nagyon erős kapocs, főleg, hogyha párja mondjuk elég időnként emlékezteti is, na akkor meg végképp. De megnézzük, hogy a párja, akkor kijött ott az ő részéről az ajándék és az özvegy férfi. A múltra, ő is a múltra koncentrál ebben a kapcsolatban, a férfi a középső személlyel kapcsolatban, tehát a múltra tekint, a múltra való tekintettel, van ő is még itt ebben, vagy vannak érzései,
és érzi a férfira, vagy a férfivel kapcsolatban, hogy magányos. Az is lehet, hogy azt érzékeli, hogy a férfi magányos, de az is lehet, hogy a saját magányát érzi, amikor a férfivel kapcsolatosan, vagy a férfivel próbál érzelmileg kapcsolódni. De akkor rákérdezünk, hogy mit jelent itt az ajándék. És az özvegy férfi az ajándékra kijött a gondolat és a szomorúság, tehát, hogy ugye mondtam, hogy a múltba réved, azt tartja benne a lelket, hogy voltak szép emlékeik, ilyen keserédes emlékezés ez tulajdonképpen, mert az özvegy férfire meg kijött a bosszúság, az ellenség és a látogatás. És ha nem tudja, akkor érzi, mert ugye láttuk, hogy nagyon is érzékeli a harmadik személy jelenlétét, és tudja valamilyen szinten, hogy ez a harmadik személy színre lépése okozza azt, hogy a férfi magányosnak érzi magát, vagy emiatt érzi ő magányosnak magát, mert hogy van ez a harmadik személy, és az mindent tönkretesz, és az mindent elront, pedig régen milyen szép volt, és most minden olyan csúnya és rossz lett. Körülbelül ugyanaz, mint amit a harmadik személy gondol erről a nőről, tehát ők most úgy látom, hogy hasonlóan gondolkodnak egymásról. Tehát meglátjuk, hogy mit éreznek egymás iránt azok, akik jelenleg nem élnek együtt, és akkor a középső személy részéről kérnek szépen 2 lapot, hogy ő mit érez a jelenleg nem együtt élő párja iránt. Mit érez? És a párja mit érez a középső személy iránt? A harmadik fél. Hát a középső személynél kijött a bíró és a betegség, ami egy nagyon nehéz döntésről beszél. Nagyon-nagyon nehéz döntést jelent, mert nem tud magában dűlőre jutni érzésileg, érzések tekintetében. Ugye az előbb már mondtam, hogy látja, eljutott arra a szintre, hogy látja a kapcsolat jellegét, látja a kapcsolatban a pozitív és negatív dolgokat, és nem bírja az érzelmeit arra rávenni, hogy döntse el, hogy mit szeretne. De akkor megkérdezzük a bírót, itt mit jelent. És a betegség mit jelent? Bíróra kijött az üzenet és a házasság, a betegségre pedig a ház és a váratlan öröm. Na hát akkor, tehát a bíróra kijött az üzenet és a házasság, hogy igen. Tehát megint az, ami az előbb, hogy beszélni az elköteleződni, beszélni kellene a házasságról, a másik kapcsolatról, vagy ennek a kapcsolatnak a megerősödéséről. Tehát, hogy ő ezzel nem tud, tehát nem bír dűlőre jutni, és a betegségre meg kijött a ház és a váratlan öröm, és itt azért annak a megerősítése van, hogy nagyon nehezére esik az anyagiakról való lemondás. És ezt érzi a nővel kapcsolatosan, vagy hát a harmadik személlyel kapcsolatosan, hogy ezt a dilemma jelenik meg az érzéseiben, hogy jó is lenne, de a pénz és a vagyonnal mi lesz, és nem tud dűlőre jutni. A harmadik személy részéről viszont kijött a gondolat és a katonatiszt, tehát, hogy ő
Ő rengeteget gondolkodik ezen, hogy távolság van köztük, hogy nem működik, hogy miért nem működik, hogy miért nem csinálja ezt, miért nem azt csinálja, miért gondolja ezt, pedig annyira egyértelmű, miért nem látja azt, hogy mit kéne csinálnia. Tehát minden egy ilyen csomó minden. És megkérdezzük még, hogy mi minden van még itt. A gondolatra kérnék szépen plusz információt. Hova? És a katonatisztre is kérnék. Gondolatra kijött a szerencsétlenség, az utazás és a remény, miután megkérdeztem, hogy hova visz ez a batár. Tehát a gondolatai nagyon, hát időnként nagyon hevesek, így fogalmaznék. Tehát, hogy olyan nagyon dühös és belendül, nagyon dühössé is tud válni ez a harmadik személy, amikor így a férfival, vagy hát a középső személlyel kapcsolatos érzéseiről gondolkodik, akkor nagyon dühössé tud lenni, de az a jó, hogy tulajdonképpen valahol mindig oda jut ki, hogy még reménykedik ebben a középső szemében, még reménykedik ebben a kapcsolatban, és ott a katonatisztnél kijött a veszteség, a féltékenység és a hűség, tehát teljesen mindegy, hogy tulajdonképpen milyen veszteséget él meg azzal, hogy távolság van közöttük, és még mennyire fél ettől ez a harmadik személy, azért még mindig kitartó. És ugye ezzel kezdtük, hogy a középső személy úgy érzi, hogy ez a harmadik személy mindegy, hogy mi történik, az kitart. Ő kitart amellett, amit mondott, 1 hete, 3 hete, 1 hónapja, 5 hónapja. Tehát, hogy itt most azt látom újra a harmadik személy részéről az érzéseiben, hogy magában lejátsza az összes háborút, csatát, minden küzdelmet, és a végén ott tartunk, hogy hát úgyis jönni fog a szeretett személyem, és egyébként meg azt mondtam neki, hogy, és akkor innentől kezdve visszaáll magába, és várja tovább a kapcsolatnak az előrehaladását. Ezt mutatják így érzések szintjén a lapok, de akkor még megnézzük azt, hogy a következő 1-2 hétben ezekben a kapcsolatokban hogyan alakulnak a dolgok, megtudhatunk-e valamit ezzel kapcsolatban. Tehát a jelenleg együtt élő párnál a következő 1-2 hétben hogyan alakul a kapcsolat, erre kérnék szépen most 2 a középső személy részéről, hogyan alakul a kapcsolat, akik együtt vannak, és hogyan alakul a párja részéről, középső személy részéről kijött az ellenség és a kevés pénz, és talán itt azt érzem ezekből, hogy talán ő kezd egy kicsit lazább lenni. Kezd egy kicsit úgy venni ezeket a dolgokat, ugye, amivel kezdtük, hogy itt semmi nem működik rendesen, vagy elkezd valami rendesen működni, vagy egyszerűen azt mondja, hogy tudjátok mit, ha semmit nem lehet előre tervezni, akkor csináljon mindenki, amit akar, és én is azt csinálok. Tehát valahogy így sok esetben ezt érzem, hogy ő egyszerűen felülemelkedik ezen a bosszankodáson, hogy ott ebben a kapcsolatban semmi nem működik. Kérlek szépen plusz információt az ellenségre. Kivel?
és a kevés pénzre. Hát az ellenségre kijött a vágy, a házasság, és akkor megkérdeztem, hogy kivel kapcsolatosak ezek a vágyak. Arra kijött a levél, és a kevés pénzre kijött a bíró, az utazás és a szerencse. És úgy tűnik, hogy ebben a kapcsolatban, ahol együtt élnek a felek, ott ez a változás annak következménye lesz, hogy a középső személy szeretne erről beszélni a párjával, hogy változtatni kellene, és valahogy azt érzi, hogy ez szerencsésen alakulhat, szerencsés válhat. Egyes esetekben lehetséges, hogy arról van szó, hogy ő annyira megelégelte már ezt a állandó változást ott abban, hogy soha nem az történik, amit megbeszélnek, hogy úgy gondolja, hogy ezt még megteszem a kapcsolatért, és ha ez sem működik, vagy így sem lehet, akkor utána veszem a sátorfámat és megyek tovább. Tehát lehet, hogy ez egy ilyen utolsó gesztusként kínálja fel a jelenlegi párjának, mert annyira nagy az ellentmondás így az egész életében, hogy és ugyanakkor meg az látszik, hogy mennyire megoldásra törekedett eddig végig. Na, és akkor az ő párjá részéről viszont kijött a látogatás és a veszteség, és az a párja, ez a nő, az azt gondolja, hogy tehát ő nem látszik, hogy ő ki tudna lépni ebből a okolom a harmadik felet szituációból, tehát nem tud megbocsátani, nem tud túllépni rajta, de kérnék szépen kiegészítést a látogatásra. 2, még egyet. És a veszteségre is. És a látogatásra kijött a szomorúság, bosszúság és ajándék, a veszteségre pedig az állandóság és a betegség. És ez teljesen azt erősíti meg, hogy az a pár, akivel együtt él jelenleg ez a középső személy, ő képtelen a megbocsátásra, ő képtelen a megújulásra, képtelen az, hogy ezt a kapcsolatot új mederbe tereljék. Tehát amíg látszik, hogy a középső fél a középső személy megpróbál a jelenlegi kapcsolatában egy új irányt kezdeni, mindennek dacára, hogy úgy éli meg, hogy hát nagyon nem jól működik, mégis az elkötelezettség, a valamilyen esküje itt arra készteti őt, hogy még adjon esélyt, de a jelenlegi párja az úgy látszik, hogy képtelen megbocsátani, képtelen átlépni, vagy túllépni ezeken a dolgokon, és képtelen arra is, hogy lássa a középső személynek az erőfeszítéseit. Nem látja. Egyáltalán nem látja, sőt, pont a fordítottját látja, hogy nem is csinál a középső személy semmit sem. Hát akkor viszont megnézzük, hogy az a pár, aki nincs együtt, nem él együtt, ott hogyan alakulnak a dolgok a következő 1-2 hétben, és akkor a középső személy részére kérek 2 lapot, hogy a középső személy részéről hogyan alakul, és a harmadik személy, hát középső személy részéről kijött a hamisság és a remény,
Hát itt hitegetni fog, azt hiszem, egy szóval. Lehetséges, hogy lesz köztük valamilyen találkozó, de mindjárt rákérdezünk, és itt ilyen hamis reményeket mutattak a lapok, de akkor lássuk, hogy mi ez a hamisság. És a reményre is kérlek szépen. A hamisságra kijött a vesztesség, a szomorúság, a tolvaj, a betegség és a bűség. És most az jön itt nekem, hogy időnyelésképpen ő itt nem mondja el ennek a harmadik félnek azt, hogy ő otthon milyen játékba kezdett, hogy ő otthon szeretné rendezni a dolgokat. Az sem biztos, hogy elmondja, hogy mindent feltett egy lapra ott, és olyan ajánlatokat is tesz akár, ami hát még inkább megnehezíti az életét, viszont itt úgy látom, hogy azzal hitegeti, és csak ez jön, hogy hitegeti ezt a harmadik felet, hogy már nem sokáig kell kitartani, és akkor elmúlnak ezek a szomorúság, elmúlik a dolog, már kezdem leszerelni a páromat, már nem kell soká aggódni, tehát sok esetben ezt érzem, hogy itt tényleg ilyen szándékosan nem mond igazat. Itt nem azt a hazugságot érzem, mint az első sorban, hanem itt a szándékosságot. És akkor a harmadik fél részéről kijött az ajándék és az üzenet, és az ajándék és az üzenettel ő pont ezt éli meg. És ebből érzem én azt, hogy az egy nagyon hitegetős, mert a harmadik fél meg beveszi, mert olyan szépen adja elő, mert olyan aranyos lesz ez a középső személy, mert annyira oda teszi magát, hogy időt nyerjen magának, hogy otthon rendezze a dolgait, mert valamiért akarja, hogy itt a harmadik személy meg bedől ennek az egésznek. Bocsánat, ha ti vagytok azok, de én egyértelműen ezt érzem ebből, és azt szeretnék akkor erre a kettőre kiegészítést kérni az ajándékra először. És az üzenetre is kérnék. Ajándékra kijött az özvegyember, a szerencsétlenség, a féltékenység, a bosszúság és a házasság, és végig, amíg ezt így raktam ki, akkor az jött, hogy szegény ember, szegény magányos ember, hogy veszekednek vele állandóan otthon, és hogy mit kell kiállnia, és szinte már fél attól, hogy mi lesz a legközelebbi veszekedés tárgya, és hogyan osztják ki. Tehát, hogy valahogy ilyen volt bennem végig, ahogy raktam le ezeket a lapokat, így jött ennek a spanoló energiája, mint amikor úgy lavalja bele az ember magát a veszekedésbe, és ez végig ezt éreztem itt, hogy itt a harmadik személy ezt így annyira képes a középső személy elhitetni vele azt a hamis reményeket, hogy mi történik otthon vele, hogy nagyon átveszi ezeket a dolgokat, és akkor az üzenetre kijött a ház, a bíró és a váratlan öröm, és ebből látszik, hogy felcsillant benne a remény, hogy talán a férfi dönteni fog, vagy hát a középső személy dönteni fog végre
az otthon és az új helyzet között. És én a harmadik személyt, ha te harmadik személyként nézed ezt az egészet, akkor én azt kérem, hogy kicsit kérdezd meg magadtól néhány dolgot, hogy milyen ez a középső személy, hogyha ő veled mondjuk így hiteget, és lehet, hogy nem ez az első hitegetése. Akkor milyen ő, milyen ember ő? Tényleg ilyen embert szeretnél? És mert hogy ő meg fog változni melletted, vagy ilyen marad, vagy ha ilyen marad, akkor is jó lesz neked hétköznapokban is, amikor ő esetleg másképp viselkedik, szóval ilyen típusú kérdéseket érdemes fölrakni magunknak, akkor, amikor ilyen, hát ez nagyon nyilvánvaló az, hogy ő hát manipulálja ezt az azt következő időszakot. Tehát a középső személy itt ebben a egy-két hetes időszakban azt kell mondjam, mind a két irányt manipulálni fogja. Mind a kettőt. A saját érdeke szerint. Nem rossz indulatból, inkább csak tényleg a döntésképtelensége miatt. De aki harmadik személyként van bent egy kapcsolatban, neki tényleg azt érdemes ilyenkor megkérdezni, hogy 20 éven keresztül is képes vagyok ezt így eltörni? Vagy örülni fogok ennek 20 éven keresztül is? És vajon mellettem is egyedül fogja érezni magát? 20 év múlva? Bocsánat, ilyen kérdések jönnek, tehát most így, ahogy beleképzeltem magamat a harmadik személy helyébe, egy kicsit ilyenek jöttek fel bennem. Na, de mindenki azt csinál, amit akar, ahogyan ő helyesnek gondolja. Ha rezonál valamennyire veled ez a kirakás, akkor örülök, hogy segíthetek. Ha több segítségre vágysz, akkor kérlek a leírásban található e-mailes, Facebookos elérhetőségen, vagy bármelyik linkre, amit ott rákattintasz, akkor biztos, hogy találsz valamilyen elérhetőséget, ami itt a leírásba be van csatolva, és akkor ott azokon tudsz keresni, és ezeket így át tudjuk beszélni, hogy mit lehet ezzel kezdeni. Ha nem, az is jó, és köszönöm, hogyha itt vagy, és megnézed, ha lájkolsz, feliratkozol, megírod a véleményed, megosztod a videót, és egyébként pedig minden résztvevő félnek a lehető legjobbat kívánom, amit csak számukra lehetséges ebben a kapcsolatban, és minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok!